Az európai zöldek felfüggesztették az együttműködést az LMP-vel, Vitézi támogatása miatt derült ki az Európai Pártcsalád hétfői közleményéből. Erről, illetve a főpolgármesteri kampányról fogunk ma beszélgetni. Köszönöm minden kedves hallgatót, én Szabó József vagyok, és ez itt a Világnézet. Vendégünk a témában Han Gábor, Republikon Alapítvány kuratóriumának elnöke. Jó napot kívánok! Jó napot kívánok! Azt lehet tudni, hogy Karácsony Gergely közben járt azért, hogy az európai zöldek felfüggesszék az LMP-vel való együttműködést. Miben segítheti ez a főpolgármestert? Hát, nem tudom, hogy a főpolgármestert milyen segítheti, de az bizonyosan mondható, hogy az európai zöldeket, ami a legmarkánsabb baloldali tömörülése ma az Európai Uniónak, zavarja, hogyha egy kiugrott fideszes káder hirtelen megjelenik egy magát zöldnek gondoló, alternatív zöld pártként meghatározó párt listájának az élén. Ez jelenthet komoly veszélyt. Azt, hogy ez segít-e vagy árt Karácsonynak, azt szerintem majd a választások alkalmával június 9-én, ami 70-valahány nap múlva van, fogjuk meglátni, de ismerve az európai zöldeket, akik egyébként ugye az Orbán világának az Európai Unióban a legnagyobb ellenfelei, a leggyakrabban és a leghatározottabban is egyértelműbben fogalmaznak meg Orbánékkal szemben kritikát, tovább nem is egyszerűen kritikát, hanem döntéseket kezdeményeznek az Európai Uniós Parlamentben. Most éppen beperelték az ő indítványukra ugye az Európa Parlament magát a bizottságot. Tehát ha valaki kardossa vagy harcos képviselői annak, hogy az Orbáni világ nincs rendben, azok ők, és most az Orbán világából annak közvetlen környezetéből kiváló politikai szereplő hirtelen megjelenik a magát zöldnek gondoló párt élén, én nem csodálom azt, hogyha erre az a reakció, hogy akkor ez nekünk nem kell. Az, hogy ez segít-e itt Magyarországon Karácsonynak, aki azért nem mint zöld politikus a meghatározó, hanem mint az Orbán világával szembehelyezkedő politikai szereplő, mint az anti-Orbán jelenik meg a budapesti választók előtt, és a budapesti választók jelentős többsége nem Orbánban képzeli el a jövőjét, ez látszott a legutóbbi, ugye ez egyébként bukott 22-es választáson, ahol a választókerületekből egyetlen egyet nyert csak meg a Fidesz, és az összes többit pedig az ellenzék ebben a nagyon nehéz lenyomott helyzetben is. Tehát azt gondolom, hogy nem annyira Karácsonyról szól ez a történet, mint inkább arról, hogy az európai zöldök ki szeretnék fejezni azt, hogy nem abban a világban gondolkodnak, ahonnan Vitézi jön. A Republikon Intézet egyik legfrissebb mérése szerint Karácsonynak egyelőre nincs félnivalója Vitézi Dáviddal szemben, hiszen több mint 50%-on áll. Mégis úgy tűnik, mintha a főpolgármester kijelölte volna Vitéziban az egyik legerősebb riválisát ebbe a választásban. Tényleg ekkora az esély arra, hogy Vitézi föl tudjon Karácsony mellé? Hát ugye a mi legutóbbi kutatásunk az február végénről datálódik, végén vettük ezt a kutatást, és akkor még Vitézi csak a reményt lebegtette, hogy ő elindul, tehát nem tudtuk, hogy mi lesz, ennek megfelelően kell kezelni ezeket az adatokat is. Ezzel együtt is azt gondolom, hogy ahol most tartunk, de nagyon változik ez a helyzet. Tehát a magyar politikai élet nagyon rég volt ennyire ingoványos, mint most. Évek óta mondjuk azt, hogy befagyott ez a politikai terep. Utoljára 2021 őszén az előválasztás környékén látszottak változások, szignifikáns változások a párt preferenciákban, a közvéleménykutatásokban. Azóta nagyon megmerevedett ez a rendszer. A 22-es választások óta ugyan a Fidesz veszített majd 1 millió szavazót, de azok a bizonytalanok voltak, akik nem az ellenzéki oldalra, hanem a bizonytalan oldalra mentek vissza. Úgyhogy egy elég merev struktúra. Most ebben a merev struktúrában megjelenik egy szereplő, aki mögött igazából nincsen senki, és maga is azt mondja, hogy ő a szakértelem pártján van, és hogy ő nem a nagy politika játszmájában kíván részt venni, az akkor egy kicsit számomra azt jelenti, hogy nem érti, hogy Budapesten a budapesti főpolgármesterség az egy politikai feladat, az egy politikai szerep. A legerőteljesebb
felhatalmazása közvetlenül választott főpolgármesternek van, mert az összes többi szereplő közvetetten a parlament által választott. Budapest politikai tényező volt a budapesti főpolgármester 90-ben, 94-ben, és sorolhatom tovább. A Demszky idején is nem azért győzött 5-ször Demszky, mert csodálatos polgármester volt, hanem azért, mert egy politikai szereplőként jelent meg ebben a képben, és ez most is így van. Úgyhogy nem hiszem, hogy önmagában annak lenne nem hogy többségi, hanem jelentős támogatottsága, hogy valaki megjelenik azzal a szerepben, hogy én se fideszes nem vagyok, se baloldali nem vagyok, se ilyen, se olyan nem vagyok. Budapesten szerintem ez egy súlyos politikai kérdés, hogy Budapest kit választ magának. Ugyanakkor, ami itt a tét szerintem, és ezt talán jól ismerte föl a Fidesz is, amikor megváltoztatta ugye a választási szabályokat az utolsó pillanat után a közgyűlésben, vagy Vitézi Dávid, aki felismerte, hogy ők lehetnek a mérleg nyelve. Tehát, hogyha itt mondjuk két képviselővel bejut az LMP, és az egyik ezek közül Vitézi a 33 fős testületbe, akkor ott ez a két ember lehet akár a meghatározó szereplő, hiszen a közgyűlésben a főpolgármester semmit nem tud tenni nélküle. Tehát itt szerintem az igazi küzdelem nem annyira a főpolgármesterségért, mint inkább a közgyűlési helyekért folyik. Ki legyen ott a meghatározó, hogyan tud működőképes maradni a főváros úgy, hogy egy nagyon megosztott helyzet jön létre. Most se könnyű a főpolgármesternek. Igen, volt már ilyen, mert 90 és 94 között Demszky is abban a helyzetben volt, hogy nem volt többsége a közgyűlésben, és azért lehetett kormányozni, de azóta egy jóval keményebben, jóval beásottabb helyzet van Magyarországon, sokkal inkább jellemző, hogy az oldalak nem állnak szóba egymással. Nem lesz, vagy ha ez a helyzet előáll, nem lesz könnyű helyzete Karácsonynak, ha győz, egy ilyen nagyon megosztott testületben, ahol mondjuk Vitézi és a másik LMP-s a mérlegnyelve. Tudom még, hogy nagyon a kampány elején vagyunk, de mit lehet most elmondani? Hogyan fut rá Karácsony Gergely? Magára a főpolgármesteri pozícióra jobbak most a kilátásai olyan szempontból, hogy mondjuk több támogatója van, mint volt az előző választásoknál? Hát ugye önmagában az, hogy a főpolgármesternek mindig van egy többlete. Tehát a főpolgármester, ha csak nincs vele valami nagy baj, akkor jellemzően könnyebb helyzetben van, mint a többiek, hiszen nagyobb a felülete. Hiszen ő, mint főpolgármester, sokkal nagyobb figyelem irányul rá, sokkal könnyebben találja meg a szavazóit, be van vezetve, ugye 5 éve, lassan 5 éve szolgál, tehát lehet tudni róla. Ilyen értelemben mindig könnyebb helyzete van egy politikai értelemben helyzetben lévő politikusnak, mint annak, aki kívülről belép ebbe a képbe. Tehát ez, ha úgy tetszik, előny lehet a 2019-es állapotokhoz képest, amikor ez az előny Tarlósnál lett volna, ha Tarlósról nem tudtuk volna, hogy ő már nem nagyon akarja ezt csinálni. Tehát Tarlós 2019-ben tulajdonképpen már egy kikényszerített jelölt volt, hiszen maga nagyon komolyan elgondolkodott, ezt el is mondta többször, hogy talán már nem is kéne neki ezt vállalnia. Ráadásul egy olyan környezetben indult, ahol egyébként jellemzően nem konzervatív jobboldali többség, hanem baloldali liberális többség van, mint a fővárosban. Tehát ilyen értelemben van egy helyzeti előnye Karácsonynak. A másik helyzeti előnye, ez amit próbáltam meg az előbb mondani, hogy ő tulajdonképpen a fővárosi szavazók számára az anti-Orbán minden szempontból. Egy nyugodt, békét kereső, kiegyezést kereső figuraként volt jelen az életünkben, annak összes kudarcával és sikerével, valamennyire el tud számolni azzal, hogy eddig mit tett. Vannak mentségei arra, amit nem tett, hiszen borzasztó nehéz időszakban volt főpolgármester, amit nagyon-nagyon megnehezített, és ez bizonyíthatóan, világosan minden fővárosi polgár előtt látható a kormány tevékenysége, ami lényegében minden erőforrást elszívott a fővárostól. Itt volt ez a járvány, itt van a háború, tehát egy nehéz időszakban teheti az asztalra Karácsony, hogy ő azért működőképességében megtartotta a fővárost, és persze föl lehet róni egy csomó hiány kérdőjelet, amire ő tudhat válaszolni az elnehezülő és nehezen kezelhető helyzettel. Úgyhogy én azt látom, hogy van egy jelentős többlete
a Karácsonynak. Ezek a többletek önmagában abban, amit Vitézi fel tud mutatni, hogy én ilyen is vagyok, meg olyan is, én nem az értékeket képviselem, hanem a főváros, mint olyat. Én szerintem a fővárosi választók, ha fideszesek, akkor a Fidesz szeretnék látni, ha nem fideszesek, akkor viszont a nem Fideszt, és ez nem Vitézi. Most egy kicsit ilyen pesties megfogalmazásba fogom mondani, de úgy tűnik, mintha a Karácsonynak a célja az lenne, hogy összefidezezze Vitézit, Szentkirályi Alexandra össze akarja gyurcsányozni Karácsonyt. Ehhez képest azért a politikát figyelők számára üdítő különbségnek hat tényleg Vitézinek a kampánya. Milyen kampányra lehet számítani? Erről fog szólni tényleg a kampányuk? Hát remélem, hogy nem csak erről, bízom benne, mert én nagyon bízom abba például, hogy lesz főpolgármesteri vita, ami önmagában is egy bizonyítéka annak, hogy Budapesten másképp mennek a dolgok, mint az országos ügyekben, ahol ugye elmaradt a miniszterelnök jelölti vita annak idején, 2022-ben is, mint ahogy előtte is, tehát önmagában itt a politikai kultúra másságát is föl lehet mutatni. Azt gondolom, hogy annak a szinten tartása, hogy Vitézi közege, ez a fideszes közeg, az érthető a főpolgármester részéről, hiszen neki ez egy fontos szempont, hogy itt nem a semmiből jött valaki, hanem egy olyan múlttal, egy olyan politikai múlttal, ami 1000 szállal köti őt a fideszes fel- vagy alvilághoz. Tehát ezt én egy értelmezhető dolognak tartom, mint ahogy azt is egyébként a Fidesz részéről, a fideszes Szentkirályi részéről, hogy neki meg az a törekvés, hogy a nagyon sok pénzt elköltött a Fidesz a Gyurcsány, mint a főgonosz című szerep megteremtésére, hát miért engedni ezt most el? Miközben azért, akik figyelik a politikát, jól látják, hogy azért Karácsony finoman szólva nem Gyurcsány embere, hiszen 1000 konfliktussal, nehézséggel, kompromisszummal működött eddig, sokféle értéket, érdeket felszínre hozva. Úgyhogy nyilván én csak bízni tudok abban, mint budapesti választó, hogy azért ez a választás arról is fog szólni, hogy a 3 fontosabb jelölt, tehát Karácsony, Szentkirályi és Vitézi, mit gondolnak a főváros jövőjéről, mit gondolnak a főváros fejlődéséről, lehetőségeiről, ami persze nagy mértékben a kormányzati kezekben van. Tehát ilyen alapon akár azt is mondhatnánk, hogy ha Szentkirály meg tudja győzni a fővárosiakat, szerintem nem tudja meggyőzni, de ha meg tudná győzni, ha igaza lenne annak, amit Vitézi mond, hogy itt a főváros az nem pártpolitikai kérdés, akkor tulajdonképpen Szentkirályt kéne választani, hiszen akkor a kormányzati kapcsolatrendszer számít. De azt gondolom, hogy a fővárosiak ebben nem így gondolkodnak. Ahogy így beszél Vitézi Dávidról, egy kicsit az érzés az embernek, hogy két cég közé a pad alá esik. Milyen kampányt kell ahhoz végeznie Vitézi Dávidnak, hogy mégis valamennyire sikeres tudjon lenni? Vagy mi számít mondjuk nála sikernek? Én szerintem önmagában az, hogy Vitézi beszállt a versenybe, az érdekesebbé, fontosabbá teszi a választást, tehát szerintem önmagában ezzel semmi probléma nincsen, ráadásul azért ez azt is mutatja, hogy Budapesten sok minden történhet. Szerintem eddig, amit tőle láttunk, azok érvényes és jó kommunikálható kampánykezdetek, ezek szerintem rendben vannak. Az LMP-hez való kapcsolódás az abban az értelemben egy probléma, hogy az LMP ennek az egész ellenzéki történetnek a szerves része volt eddig. Az LMP annak köszönheti a frakcióját, azért van parlamenti frakciója, mert az ellenzéki pártok megállapodtak abban, hogy legyen neki, önerőből ez nem történhetett volna meg. Tehát az LMP-ség szerintem nem annyira használ jelenleg Vitézinek, ha ő mint független civil szervezetek jelöltje lenne, talán könnyebb lenne a helyzet. Az LMP-nek persze használ Vitézi, de fordítva ez nem feltétlenül igaz. Kicsit bizonyos értelemben megkérdőjelezi Vitézi egész történetét az LMP-be való beszállás, az LMP lista vezetőség. Ráadásul sok mindent elgondolhat az ember Vitéziről, jót, rosszat, de az, hogy ő egy klasszikus zöld politikus lenne, ezt biztosan nem gondolnám én magamról, talán ő magáról se gondolja egy kicsit se. Tehát itt van egy önellentmondása a párt listavezetője szerepben és a főpolgármester jelöltségi szerepben. Ezzel együtt is azt gondolom, hogy egy jól végigcsinálható kampány lehet ennek a vége. Vitézi egy fiatal ember, ha ő bekerül ebbe a testületbe,
ott szerintem hamar ott fogja hagyni az LMP-t, mint történetet, és a saját útját fogja járni, mint akár a mérleg nyelve, építkezhet arra, hogy akár a következő vagy azt követő ciklusban ő még főpolgármestere legyen Budapestnek, hogyha talál hozzá értékeket is, mert szerintem értékmentesen ez nem megy. Én azt egy abszolút elhibázott gondolatnak gondolom, hogy a politikában nem számítanak az értékek, hogy van egy ilyen mindenek fölé helyezkedő, se nem jobb, se nem bal, se nem ilyen értékrend, se nem olyan értékrend. Szerintem a választó elvárja, hogy értékeket képviseljen az, akit ő választ. Nagyon érdekes, amit mond, hogy a Vitézi és az LMP-nek a kapcsolata. Tordai Bence például azt ecseteli, hogy azzal, hogy az LMP összefogott a Fidesz-szel, lényegében kiírta magát az ellenzéki soraiból. Ez tényleg ennyire drasztikus dolog, vagy ez inkább csak egy ilyen kampánysörte? Hát nehéz ezt megmondani, mert szerintem, hogy az LMP az egyetlen talán az ellenzéki pártok közül, aki 2022. április 4-e óta következetesen ezt a kiíratást végzi. Tehát, hogy ők következetesen azt mondják, hogy mi köszönjük szépen, ezt kipróbáltuk, nem sikerült, nem ezen az úton járunk. Mi ő felsége, hivatásos ellenzéke vagyunk. Ez az LMP szerep, ami párosul egy ilyen zöld elkötelezettsége, hogy minket akkor konfrontálunk a kormánnyal, hogyha zöld ügyekben konfrontálunk, egyébként figyeljük az eseményeket, ha kell, akár egyet is értünk. Tehát ők átszálltak egy másik hajóba, 2022. április 4-én, ugye a 3-án voltak a választások, tehát nehogy félreértse a hallgató, tehát nem április 4-e, mint már csak az öregek emlékszünk erre a speciális dátumra, tehát hogy nem, hanem hogy a választás másnapján. Ezt a következetességet abban az értelemben a választók visszaigazolták, hogy azok, akik, hogy itt van szavazó erre, tehát egy 3-4% tudott az LMP, hogy ez érne 5%-ot vagy annál többet az Európai Uniós választáson, ugye ez, hogy érhet-e, ez ki fog derülni 71 néhány nap múlva. Az, hogy Budapesten ez érhet helyeket a Vitézivel kiegészülve, az nem bizonyítja azt, hogy önmagában is ér ennyit, mert Vitézi nem ennek a történetnek a szereplője. Ő egy másik történet, egy másik végtelen történet szereplője, úgyhogy ennek megfelelően ezek akár ki is oldhatják egymást. Önmagában azt gondolom, hogy a Vitézi belépése a képbe azt a lehetőséget biztosítja az LMP-nek, hogy akár ha nem sikerül az 5% megugrása, Magyar Péter megjelenésével ezt könnyen el tudom képzelni, hiszen nagyon könnyen el tudom képzelni, hogy az LMP-s szavazók egy része a messiás várásban inkább megtalálja Magyar Péterben, mint Ungár Péterben a megoldást. Úgyhogy ennek megfelelően az is lehet, hogy országosan ez nem sikerül, de ha föl tud mutatni Budapesten egy sikert az LMP, és nekik már az is siker, ha egy képviselőjükben van a közgyűlésben, mert jelenleg egy sincsen, tehát nincs Budapesten LMP-s, akkor ezt el lehet úgy mondani, el lehet úgy adni egy csúnya szóval a közvéleménynek, hogy nekünk sikerült valamivel előrébb lépnünk, hogy ez ére valamit hosszú távon, hogy van-e szavazó arra, hogy mi itt állunk középen, se ilyenek, se olyanak nem vagyunk. Én ebben nagyon-nagyon szkeptikus vagyok, nem hiszem, hogy ez egy valódi bázis, én nem hiszek ebben mi középen állunk, se jobb oldal, se bal oldal, sem szociális érzékenység, sem a kapitalizmus, sem liberalizmus, sem konzervativizmus. Én nem hiszek ebben, mert nem biztos, hogy a választó azt szeretné hallani, hogy valaki mit mond magáról, de hogy szeretne értékeket látni, és ez az értéksemlegesség az egy működésképtelen dolog, ezt egyébként nem csak Magyarországon, hanem máshol is a világon a választói akarat bebizonyítja, kell, hogy legyen kapaszkodó, kell, hogy legyen értékválasztás, nem megy ez se ide, se oda nem tartozom, és ez az LMP-re is vonatkozik. Tehát megúszhatja az LMP abban az értelemben akár a bukását is, hogy nem sikerül az 5%, ha Budapesten relatív sikert érhet el Vitézivel az élén. Egy kicsit beszéljünk a többi főpolgármester jelöltről is. A Mi Hazánk is indít Budapesten főpolgármester jelöltet. Milyen esélyei, vagy milyen céljai lehetnek egy nemzeti radikális pártnak Budapesten?
Hát ugye azt látjuk, hogy a mi hazánk főterepe az nem Budapest. Nem is nagyon látjuk budapesti ügyekben megszólalni a mi hazánkat. Van ugyan főpolgármesteri jelöltjük most már jó régóta, de róla szinte alig hallunk, vagy nem hallunk. Láthatóan a mi hazánknak az a taktikája, hogy a radalanat repülve nem a nagy politikában idézőjelbe ezt a nagyot, tehát nem a fősodorban keresi a helyét, hanem kiépíti a saját szavazóbázisával a közvetlen kapcsolatát, és ott jelen van az ő életükben, akár a közösségi média felületükön, akár közvetlenül. De ez alapvetően nem Budapest szerintem, hanem a vidéki Magyarország. Úgyhogy én nem nagyon látok esélyt arra, hogy a mi hazánk jelöltje akár néhány százaléknál többet, tehát akár az 5%-ot megugorja Budapesten. Egyébként számukra Vitézi abban az értelemben egy kihívás, hogy a Vitézi azoknak, akik szélsőjobb, radikális szereplők, és nem szavaznának a Fideszre, és hát persze soha életükben nem szavaznának a baloldali vagy liberális jelöltre, azoknak akár jobb választás lehet Vitézi, mint a saját pártjuk jelöltje. A Jobbik színeiben Brenner Koloman indul. Ő eddig leginkább a Lánchíd ügyre fókuszált. Mi lehet neki a célja? Milyen kampányt várhatunk tőle? Hát itt aztán végképp azt kell mondanom, hogy akik vannak radikális szélsőjobbos szavazók, azok megtalálják végső soron a mi hazánkban a lehetőségüket. Én nem látom esélyét annak, hogy Brenner Koloman, aki nagyon hasonlókat mond egyébként, mint Vitézi, hogy ő se ilyen, se olyan, hanem valahogy középen áll egy ilyen konzervatív Magyarország, se nem fideszes, se nem gyurcsányos, se nem Orbán, se nem Gyurcsány, hogy ennek komoly felülete, lehetősége lenne Budapesten, erre én egyáltalán nem számítok. Utolsó jelöltként pedig beszéljünk egy kicsit Szentkirályi Alexandráról, ugye a Fidesznek a jelöltjéről. Milyen kampányra számíthatunk tőle? Ugye első videójában egyből gyurcsányozta, vagy megpróbálta összegyurcsányozni Karácsony Gergelyt, ahogy az előbb is beszéltünk erről. Mit kéne ahhoz tennie, hogy egy erős bázis tudjon maga mögött, ami legalább megközelíti Karácsonyét? Ugye Szentkirály Alexandra jelölése tulajdonképpen egy biztonsági játék a Fidesz részéről. Szerintem én azt úgy látom, hogy Orbán azt gondolhatja, hogy Szentkirályi, aki ráadásul azután, hogy két fontos női politikusával leszámolt Orbán, mégiscsak valahogy fölmutatja azt, hogy igenis van női politikus szereplője, méghozzá fontos szerepben a Fidesznek, tehát nem véletlen ebben a nehéz helyzetben az ő választása, bár én már egy éve körülbelül azt gondolom, hogy ez lesz a vége a sok-sok találgatásnak, ami na de ki lesz a jelölt, ugye volt itt már ilyen független, ilyen olimpikon, olyan mentős, és így tovább sorolhatom a vezető fideszes politikusokat, Kocsis Mátétól kezdve sok mindenki, Kubatov Gáboron át sok mindenki neve felmerült, de Szentkirály Alexandra egy biztonsági játék szerintem. Annak a belátása, hogy nyerni itt nem lehet, Szentkirályi nem győzelme nem fog nagy tragédiát jelenteni. Sem Szentkirállynak, sem a Fidesznek. Viszont Szentkirályi tudja hozni az elkötelezett fideszes szavazókat, akik szép számmal vannak Budapesten. Tehát ilyen értelemben ez egy jó választás, tud csinálni egy határozott kampányt, ami kampány két dologra tud épülni, egyrészt ez a gyurcsányozásra, másrészt arra, hogy alkalmatlan Karácsony, ugye ezzel már próbálkoztak 2019-ben is a fideszesek, akkor sem működött, szerintem most sem fog működni, de önmagában ha Szentkirály Alexandra annyit tud, hogy a Fidesz pártlistáját tudja hozni, szerintem akkor ő megtette, amit ő tőle megkövetelt a Fidesz maga, vagy Orbán Viktor. Ezt a feladatot ő tudja hozni, és ehhez a feladathoz kell gyurcsányozni, és kell bizonyítania, hogy Karácsony teljesen inkompetens és működésképtelen. Hon Gábornak köszönöm, hogy rendelkezésünkre állt. Én is köszönöm, jó munkát, viszont hallásra.